Jó napot kívánok mindenkinek, drága hölgyeim és uraim! Visszatérek a metszéshez, mert rengeteg a kérdés. Boris, hogy metszik a szőlőt? Egy évesen, két évesen, három évesen, stb. Most szeretném minden különböző bokron megmutatni, hogy hogy csinálom én a metszést. Itt állunk egy kis bajkanos bokornál, ezt a tavaly ősszel ültettem. Mindenkinek tanácsolom, hogy hagyjon csak kettő hajtást, én magam meg négyet hagytam. Tehát a kettőt azért tartsuk be, mert akkor hiába hosszúk a lenyigék, de viszont gyengébbek. Ezért most bemutatom a veszélyt. Tehát hagyunk két kart, majd jövőre meg akarom nézni, milyen termést fog adni. Tehát akkor ezt megrövidítem. Lehajtom. Így. Maradt nekünk három veszőbbük, kiválasztunk egyet. Tehát azt hiszem, hogy ez lesz, hogy ezt levesszük. A másikot is levesszük. Így megyünk a félbe, két veszővel. Nagyon száraz őszünk volt, tehát metszés után, mikor meg van metszve, le van metszve, le fogjuk dolgozni lemosó permetszerrel, lemosóra használok ősszel vasgálicot, le fogom permetezni, és jó belocsolom halássák, a főd nagyon száraz. Gyenge őszünk volt, nem volt eső, nagy szárazság van, a tőkét nagyon be kell locsolni. Ha nagyon belocsolás, az azt jelenti, hogy legalább 100 liter vizet neki. Hogy ő télére menjen be, nedvesen, akkor nagyobb az esélye, hogy egészségesen tavasszal elindul. Most bemutatok egy másik tőkét, ami két éves. Itt vagyunk a második éves kis bokrunknál. Hagytunk a tavaly neki egy rövid kart, a másik meg még rövidebb. Tehát két rövid kart, volt rajta 6 fürt, meg vagyok vele elégedve. Mit csinálunk tovább? Tovább a termő ágat levágjuk. Itten hagyunk egy csapot, egy 1-2-3-4 babos csapot. És ezt meghagyjuk termőkarnak. Legalább egy méteresnek. Az egyik oldala megvan, megyünk a másikra. Ugyanúgy csináljuk a másikot, tehát az egyiket, amely közelebb van a bokor tövéhez, azt meghagyjuk 3-4 csapnak. A másikról hagyunk egy termőkart, amit már meg fogunk terhelni ilyen 10 kilóig. Így megy a télben a kis bokrunk. Most bemutatok egy bokort, amelyik már rendesen termett. Megyünk oda mindjárt, és bemutatom azt, hogy terve, ahogy metszem. Itt vagyunk egy 3 éves bokornál, amelyik már rendesen terem. Szép egészségesek a hajtások, voltak, hozott szép termést. Ma október 30-a van, lefagyott már minden, de a múlt héten voltam még Pesten, ott mindenkinek még csupa zöld a szőlője. Hát nálam sajnos már beköszöntött a
kemény ősz, már ma hajnalra fagyok voltak, tehát itt az ideje a metszésnek. Na, hogyan metszünk egy több éves termő bokrot? Tehát tőkét, szőlőtőkét. Elsősorban persze, hogy metszhetem, sokan beszéltem, voltam Egerbe, ott egy úr azt mondta, hogy ő nem ülteti 3 méterbe, ő csak méterbe ülteti a szőlőt, kétkaros ernyő formázása van. Én metszhetem ezt így csapokra. Ilyen módon, de viszont akkor fennáll a veszély, hogy el fog öregedni ez a kar. Nem hiányzik az nekünk, tűsül lesz a hajtások, tehát ilyen módon én nem metszek. Amit én csinálok, azt az ágat, amit letermett, azt szépen kiszedem. Ezt is kivettem. Egy rövid csap, ilyen középre levágtam, mert hogy tudjam lekötni. A másikot meg jó hosszúra, legalább méter, méter 20-ra. Így. Miért választottam én a hosszú karos metszést? Ha megfogom, akkor mindjárt mondom is. Ha ide nézek, ugye itten a babok elég sűrűen vannak, ezek a babok mindig gyengébbek, mint ezen, ahogy nagy a táp köz a babok közt. Tehát ezek a babok sokkal nagyobb fürtöt hoznak, sokkal egészségesebb és jobban megterhelhetőbb. Tehát mindig meghagyom, ezeken termést nem hagyok, már ezeken kicsi, maximum fél kilós fürtök lesznek, a nagy fürtök azok itt lesznek végig. Tehát azért hagyok hosszú szál veszőt, hogy legyen nagy fürtjeim. A hosszú szál vesző bármilyen hosszú, nem hagyok rajta több mint 5 darab hajtást úgyse. Tehát körülbelül egyet itten, egyet itt, meg egyet itt, meg valahol itt készedek egyet. Ezen a csapon nem termesztek fürtöt. Ez nekem arra kell, hogy választjak ki tavasszal 2 hajtást, amiből az egyik lesz a csap, a másik a termőkar. Azért nem termelem, de nem terhelem le, mert egészséges legyen, szép, nagy, és akkor tudok belőle jövőre, nem jövőre, már 2 év múlva szép termést szedni. Megyünk tovább. Itt van egy másik kar. Normális esetben minden normális szőlész ezt itt levágja, hogy mire kell nekünk 2. Én meghagyom azért, hogy legyen mibe turkálni. Én szeretek válogatni, tehát szeretem, ha van több hajtásom, amit tudok felhasználni jövőre. Azért hagyok itt 2-t, és az egész, ez a rész, itt van egy 1,5 méteres rész, ez el van foglalva, el lesz foglalva fürtökkel. Azt hiszem, eddig világos, megyünk át a másik oldalra. Itten van nekünk 2 kar, meg egy fiatal hajtás. Hát ez a kar nekünk nem hiányzik, tehát kivágjuk tűbe, és ilyen módon megúsztuk a kopaszodást. Az azt jelenti, hogy nem lesznek nagyon hosszú karaink, nem fog elkopaszodni. Hát ezt is a termő ágat, ami leteremt a tavaly, levágom. És így megmaradt 2 hajtásunk, amiből az egyikből csapot csinálok, a másikből persze termő. Zavar, ezt levágom, ez a másik bokor, hogy ne zavarjon nekünk. Ilyen módon lehajtom. És megkötöztem. Ebben végeztünk a metszéssel. Gondolom, hogy nem nagy kunc,
még leszedjük a felesleges elszáradt csapokot, aminek nem hiányzik. Most következik a lemosó permetezés és a szőlőtőke belocsolása. Ennyi, lassan mehetünk a télbe. Szeretnék még mindenkihez fordulni, aki rendelt csemetéket, és türelmetlenül várja, hogy mikor küldöm. Uraim, hölgyeim, emberbű vagyok, két kezem van, folyamatosan csinálom, legyenek szívesek, ne molesztáljanak, ahogy tudom, küldöm. Akinek sürgősebben kell, az eljön Tiszabecsre, elveszi. Ennyi. Nagyon szépen köszönöm a viszontlátásra.